Vannak, akik nem szeretik, hogyha a kenyérnek ropog a héja, és vannak, akik visszasírják a ma már retrónak számító ételeket. Ma nekik kedvezünk. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma egy egyszerű kenyérreceptet mutatok meg, mégpedig a zsúrkenyérét. Ha szeretnétek, kézzel is gyúrhatjátok a tésztát, én most az egyszerűség kedvéért egy tálas keverő tájába öntöttem a hozzávalókat. 500 g kenyérliszttel kezdünk, amit beleöntünk a tába. Mehet hozzá egy evőkanál cukor és 2 kis kanál só. Adunk hozzá 20 g puha margarint, és belemorzsolunk 20 g friss élesztőt is. Hozzáadunk 2 kisebb főtt krumplit, alaposan összetörve, hogy ne legyenek benne nagyobb darabok. Végül az egészet nyakon öntjük 3 deci langyos tejjel. Mehet is a robotgépbe, és alacsony fokozaton 5-7 percig hagyjuk, hogy dolgozzon. Akkor van kész, ha a tészta felülete sima és sejmes, az állaga pedig ruganyos. Én nem szeretem a robotgép tájában keleszteni a tésztát, szóval átraktam egy másik tálba. Lefedjük, és kb. 45 perc alatt a duplájára kelesztjük. Ha a tészta szépen megkelt, akkor enyhén lisztezett felületen az egészet újra gyúrjuk. Rakunk alá egy darab sütőpapírt, letakarjuk és újabb 20 percig kelesztjük. Ha letelt a 20 perc, akkor előmelegítjük a sütőt 200 fokra, és ha öntött vaslábasban akarjuk sütni, akkor azt is betesszük üresen a sütőbe. Néhány vágást ejtünk a kenyéren nagyjából 1 cm mélyen, és utána hagyjuk pihenni, amíg melegszik a sütő. Ha forró a sütő és a lábas is, akkor óvatosan, nehogy megégessük magunkat, átemeljük a kenyeret, és lespricceljük jéghideg vízzel a tésztát és a lábas belsejét is. Ha nem öntött vasban sütitek, hanem mondjuk kínaiban, akkor ne melegítsétek elő a tálat, csak spricceljétek le hideg vízzel, vagy dobjatok mellé jégkockát. Rátesszük a fedőt, és 25-30 percig sütjük a forró sütőben. Ha letelt, akkor kivesszük a sütőből, levesszük a tetejét, és további 10 percig sütjük, hogy szép színe legyen. Nagyon óvatosan kivesszük a lábasból a kenyeret, egy rácsra tesszük, majd még forrón lespricceljük jéghideg vízzel. Hagyjuk teljesen kihűlni. El is készült ez a puha héjú zsúrkenyér, ami akár 3-4 napig is puha marad, már ha nem fogy el korábban. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!